Na drága szép fiam, az előbb beszélgettünk arról, hogyha szigorú egy anya vagy egy testvér, akkor az miért jó? Most jó az, hogy szigorú, vagy nem jó? Mi a jó ebben? Hát az a szigorúságban a jó, hogy nem lesz majd a unokád olyan kis rostcsont, mert nem fog például lopni, mert a jóság az a például, hogy azt mondjuk, hogy szigorú, az azt jelenti, hogy nem enged meg mindent, hanem csak a jót engedi Igen. meg. Igen. Jót engedi meg a rosszat, ha engedjük, meg azt jelenti, hogy így jó. Tehát, hogyha engedi. Igen, na de most az a jó, hogy szigorú valaki, egy szülő vagy a testvéred, vagy az, hogy ráthagy sok mindent. Szigorú. És miért jobb az, hogy szigorú? Na az ezt. Mert azért, az mit jelent, hogyha szigorúbb veled? Azért, mert akkor nem lesz ilyen bűncselekvény, és akkor jó ember lesz. Igen. És most akkor ki szeret jobban a szülők, például a gyereküket, hogyha szigorúbb, akkor jobban szereti, vagy hogyha ráenged mindent, akkor szereti jobban? Hát a legtöbb kisfiúnál úgy van, hogy mindent ráhagyjanak, de ha felnő, akkor már az lesz jó neki, hogy ő nem hagy rá mindent, hanem megengedi a jót. A jót, igen. Tehát akkor a kérdés az, hogyha szigorú veled mondjuk apa, akkor az azt jelenti, hogy szeret, vagy hogy nem szeret? Szeret. Tehát hogyha ráhagy a szülő a gyerekre sok mindent, szereti, de nem annyira hasznos dolog? Tehát akkor lehet, hogy rossz lesz abból a gyerekből? Igen. Ugye, fiam? Na, köszönöm az interjút, meg én tanultam tőled. Az Isten áldjon meg téged, fiacskám, meg a szeretteinket, mindannyiunkat, és akkor üzenjél valami szeretetet akkor az embereknek, jó? Hogy akik elmentek, most holnap lesz ugye a halottak napja, és kérek tőletek, hogy mindenki menjen el a halottak napjára, mert most nagyon kihalott volt a hely. És a temetőbe gondolod, hogy látogassák meg a temetőket? Erre gondolsz? Igen. Tehát ha szeret valaki valakit, akkor meglátogatja, azt mondod? Igen. Így van, drágám. Isten áldjon meg tégedet, mindannyiunkat. Amen. Amen.